tudom, neked a feltett szándékod volt, célod volt, hogy a hagyományos recepteket hozott vissza a 2020-as utáni évek gasztronómiájába, mert ugye nem tudjuk nálunk értékesíteni, így is egy olyan 30-40, sőt vannak 50%-kal drágábban adjuk a terméket. hát, hogy korábbi gondolatod visszatérve, hogy úgy fogalmaztad, hogy magad ellen dolgozol, de azt látom, hogy nagyon lelkesen. Én abban bízom, hogy még kerülnek jó néhányan olyanok, akik ilyen ugyanennyire lelkesen fogják. Hülyeségszorgalommal páros. Nem számít, az a lényeg, hogy jó irányba menjünk, és ne túl gyorsan. Egy újabb kiadásának nézőit, ezúttal a helyi termelők által helyben előállított helyi termékek és azok feldolgozása, illetve felkínálása helyi étterem tulajdonosok által. Nagyon röviden ez lesz a mai beszélgetésünk témája. Két szakembert hívtunk ezúttal az asztalhoz. Truca Adorján közgazdászból lett étterem tulajdonos, aki a Székelyudvarhelyi Páva étterem vezetőjeként az erdélyi gasztronómia megújításán dolgozik, és azt hiszem, hogy bátran fogalmazhatok úgy, hogy a másik meghívott vendégünk Szőcs Előd, aki egyébként jégkorongozóból várt kreatív séfé, ezen a rendkívül érdekes és még egyelőre göröngyegesnek mondható úton vele tart. Bejavítsatok ki, ha tévedek. Köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Beszélgessünk egy kicsit azokról a dolgokról, amik jelenleg ugye már előkészítik a jövőre tervezett gasztronómiai évet. Meséljetek, hogy készültek ilyet egyáltalán, hogy fogadtátok ezt az egész bejelentést. Köszönjük szépen, hogy itt lehetünk. Hát, szerintem én látom a korongot, zsiráfot is kezeljük, mert kapta az első provokációt, hogy velünk tart, hát szerintem velünk tart, de a magaskodőt is. Szeretettel köszöntök mindenkit. Hát egyelőre nagy a várakozás, hogy mi fog történni. Én személy szerint nem tudom, hogy mi fog történni. Nagyon örültem ennek a címnek. Az egyébként nem jövőben lesz, hanem 2 év múlva, vagy 27-ben. És alapvetően még volt egyszer, ugyancsak Adorjánnak ketten voltunk egy ilyen beszélgetésen, és ott nekem az volt a véleményem, ez egy nagyon jó dolog, de nem ez kellene legyen a cél, hanem az csak útban esik. És ezt meg kell éljük, és utána kell folytatni a munkát. Nem tudunk, véleményem szerint ez egy nagyon jó fejezet, egy nagyon jó mérföldkő ebben az úton, amiben van most jelen pillanatban Székelyföld és Erdély, de fogalmazhatnék egész Romániára is egyébként, és ezt az utat folytatni kell. Ez véleményem szerint nem fog úgy elsülni, ahogy szeretnénk, hogy elsüljön, mert rövid az idő erre felkészülni, hanem meg kell mutassuk azt, amink jelen pillanatban van, el kell vállaljuk azt, amit jelen pillanatban van. Ezt persze ki kell egészítsük programokkal, azokat a programokat, amik jelen pillanatban is vannak, azokat mellé rendeljük, és így össze fog állni egy, véleményem szerint egy nagyon jó év, viszont valószínűleg lesznek olyan emberek, akik ezt nem élik meg, úgyhogy ez egy nagy pozitívum. De a lehetőségeinkhez képest véleményem szerint egy jó évnek nézünk elébe. Adorján, ha jól tudom, ti első perctől ebbe a táncba úgymond beleálltatok. Igen, mondhatni, mert mi, amiben hiszünk, az mondjuk néhány dologban csatlakozik ehhez az egész gasztroéves történethez. Annyi, hogy mi egy picit tágabb értelembe vettük ezt az egészet, és a gasztroév az ugye Hargita megyéről szól. Mi a konzorciumnak tagjai vagyunk, aki benne van ebben a... Te én nem. Ja, te nem? Csak ott voltál az első beszél. Mindegy, mi konzorciumi tagok vagyunk, amikor behívtak, és elmondták a megyei tanács részéről, hogy milyen terveik vannak. Nekem az első reakció, és ma is ugyanaz, az első reakcióm az volt, hogy ez egy szuper dolog, mert lesz valami, ami mögé föl lehet sorakozni. De azt még hozzá kell rakni, hogy itt alapvetően olyan trendeket akarunk mi 2 év alatt megdönteni, ami nem mondom, hogy lehetetlen, de nagyon nehezen lehetséges. Nem azt mondom, hogy néhányan nem dolgoznak ezen az ügyön, mert dolgoznak, de azért itt még nagyon sok puskaport kell, és nagyon sok minden kell történjen ahhoz, hogy ebbe a kabátba belenőjünk. Itt értem az alatt, hogy nem csak Hargita megye, hanem tágabb értelembe vett Erdély is olyan
trendek vannak ma alapvetően, ami, hogy mondjam, nem feltétlenül azokra az értékekre épül és alapul, és üzleti alapon az sokkal hangsúlyosabban működik a nagyvilágban, mint amivel szerintem Erdély meg tudja különböztetni magát mondjuk Európába, és ez nekünk nagyon sok mindenünk megvan, csak nagyon kevesen használjuk, vagy nagyon kevesen használják. És ebben van még kihívás szerintem. No, hát a beszélgetésben két álláspontot is fogunk tudni ütköztetni. Ha jól tudom, neked a feltett szándékod volt, célod volt, hogy a hagyományos recepteket hozzuk vissza a 2020-as utáni évek gasztronómiájába. Ehhez viszont kell a jó minőségű helyi alapanyag. Ugye a székelytermék, ez már azelőtt elindult, hogy te belálltál vendéglátózni, vagy jól tudom, tehát gyakorlatilag az alapanyag megvolt. Te vagy az, aki felhasználhatod, te, mint a csomortáni vágó egyik elindítója, te vagy az, aki szolgáltathatod, de fel is használod. Hogy látjátok, mennyire hajlandók az erdélyi vendéglátósok a helyi alapanyagokat használni? Megengedett, hogy először én reagáljuk. Én azt mondom, hogy legtöbb esetben ezek koncepció kérdése, hogy helyi alapanyagot akarsz használni, helyi receptből akarsz főzni. Nekünk, mint Páva vagy Taste of Transylvania, hogy ezekhez köthető dolgok, ugye vannak nagy üzemi konyhánk is, tehát hogy főzünk mindent, de amire nagy hangsúlyt fektetünk, az mondjuk az, hogy mi a 21. századi konyhának az alapjait kívánjuk lefektetni, vagy a lefektetett alapokat még stabilabbá tenni, ez már interpretáció kérdése, mert az mondjuk a múltból jön, megtanultunk valamit, de azért a 21. századi embernek szól, és 21. századi technológiát használ. Itt talán így tudnám a leginkább megfogni ezt az egészet, és az megint egy nagyon komoly nevelő munka, hogy étteremben mondjuk olyan éttermet válasszanak a leendő kliensek, vagy a meglévő, vagy a leendő kliensek, akiknek fontos az az üzenet, amit egy étterem egy ilyen koncepcióba át kíván adni. Mert el kell fogadni, nekem is el kell fogadni, hogy vannak olyan emberek, akik fiziológiai szempontból esznek valamit, és nem érdekel, hogy az hol készült, miből készült, stb. Ez a tömeg. De vannak azok az emberek, akik odafigyelnek erre egyre hangsúlyosabban, akik mondjuk otthon főznek és tudják, hogy miből főznek, azoknak fontos, hogy elmenjenek mondjuk olyan éttermekbe, vagy olyan koncepciókat válasszanak, ahol megkapják nagyjából ugyanezt. Mivel itt nálunk azért ki kell mondani, hogy kicsi a merítés. Tehát nem olyan facilitásaink vannak, mint egy fővárosnak. A fővárosban mondjuk azok a koncepciók, amiket mi működtetünk, valószínű, hogy rögtön vannak mindenki, kérdezi, hogy hát de miért nem nyitunk Bukarestben, miért nem nyitunk Budapesten. Mondom azért, mert mi itt akarunk egy élő dolgot csinálni, majd lehet, hogy kilépünk egyszer, még nem érezzük úgy ezt az egészet. De azért itt eléggé megküzdünk, mint maratonjégen ahhoz, hogy fenntartható legyen ez. Kicsi a merítés, nem tudnak erre az egész gasztrokulturális történetmesélésre annyit áldozni a helyi kliensek, és cserébe meg még nem jött meg az a kritikus számú turista. Meg alapvetően én azt tartom, hogy akkor van ez egyensúlyban, hogyha a helyi piac téged fent tud tartani, akkor tök jó, hogyha meg arra rá fog ordani a turista. Aki úgy csinál, vagy olyan koncepcióba akar működtetni, ami vendéglátó helyet, hogy az majd jönnek a turisták, és abból meg fogunk élni, szerintem előbb-utóbb baj tud lenni. Tehát, hogy lásd a Covid milyen hatásokkal tudott jönni, vagy egyszerűen mennyire el van bagatelizálva ez az egész vendéglátás, mondjuk a tengeren, ahol 80 napból ki akarják keresni a másik 260-at, ami szinte lehetetlen. Tehát jól értem, hogy valahol ott bujkál a gondolataid között az a tény is, hogy megvannak a jó minőségű helyi alapanyagok, lenne is, aki ezeket felkínálja, nagyon finoman elkészítve, csak még egyelőre nincs meg a piac, akinek? Én azt szoktam ilyen vizuális prezentációnál, hogy a vendéglátásnak 3 pillére van, de képzeljük el, mondjuk 3 ember van. A vendég, van a vendéglátós, és van a termelő. És ezek csak kéz a kézbe tudnak menni, tehát lehet, hogy én egy lépéssel a másik 2 előtt vagyok,
Nem tudok 4-gyel előttük lenni, mert a kezünk össze van fogva. Attól, hogy hirtelen a környezetünkben lenne egy csomó jó termelő, attól nem lesz egy csomó jó séf, aki ezeket meg tudja főzni, vagy lehet, hogy a környezetünkben hirtelen jön egy csomó ember, aki nagyon sok pénzt áldozna ezekre a koncepciókra, de ettől még nem lesznek jó séfek, attól még nem lesznek jó termelők. Az, hogy mindig valaki kell húzza a másik kettőt, lehet, hogy épp a termelők fognak elfutni, mit tudom, 10 éven belül, valamiben nagyon szuper piaci lehetőség van, és ahhoz, hogyha okosan nyúlunk, akkor egy csomó séf azt tudja használni. Vagy most nyilván mi vendéglátósokként úgy érzem, hogy nagyon sok mindent le tudunk generálni, ami érdekli mind a két felet, mert mi vagyunk középen, mi kötjük össze a termelőt, a vendéget. Tehát vissza válaszként ezt tudom mondani az utóbbi kérdés. Te dupla szerepben vagy jelen ebben a történetben, de ugye kreatív séfként is, tehát magyarán azokból a termékekből tudsz dolgozni, amiket helyben be tudsz szerezni, illetve hát termelőként is jelen vagy, mint a Csomortáni Szövetkezet társalapítója. Te hogy látod ezt a történetet? Számomra egy nagyon-nagyon fontos kérdés, amit itt az elején jól lenne letisztázni, az az, hogy nem minden jó minőségű, ami helyi. És sajnos, hogy a székely termék logó vagy brand is, én vagyok a bizottságban, és onnan tudom, hogy egyetlen egy dolgot lehet biztosan állítani minden termékére, az pedig az, hogy helyi kezek készítették. És ez egy nagyon fontos, hogy kimondjuk, hogy az, hogy valami helyben készült, és helyiből dolgozik egy étterem, nem biztos, hogy jó minőség is. És hogy a jövőben erre nagyobb fókusz kellene fektetni erre a történetre, hogy elválasszuk a gyengét, a közepest és a nagyon jót egymástól, mert ha meg akarjuk határozni magunkat, és ahogy Dodo mondta, külföldön, akkor mi ezzel tudjuk meghatározni, hogy van nekünk magas minőségű. A székely terméken belül vannak nagyon jó minőségű termékek, lehetne mondani azt, hogy prémium vagy szalag minőségű termékek is, de ez nincs kihangsúlyozva sehol. Ha egy fogyasztó bemegy egy üzletbe, vagy akár egy étterembe, vagy egy étterem akar vásárolni valahonnan, neki a minőséget nem garantálja nem jelen pillanatban senki. Vagyis, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos dolog lenne, hogy azon felül, hogy egy étterem helyi alapanyagokat használ, azt is kihangsúlyozni, hogy az milyen minőségű. De ugyanúgy, mint nem csak éttermi fogyasztóként, úgy értem, hogy étteremmel, mint fogyasztó, hanem mint egyén, mint fogyasztó, nekem is nagyon fontos lenne számomra, mint apa, akár családapa, hogy gyerekémet mivel etetem, és hogy ez valahol megjelenjen nekem számomra, mint fogyasztó. Jelen pillanatban, ha én mondok egy példát, nagyon jó minőségű krumplit szeretnék vásárolni, garantált minőséget városlakóként, akkor ezt nem tudom megtenni. Csak úgy, ha felkutatok azt a Jóska bácsit, vagy Pista bácsit, akiről tudom, hogy bizony biokrumplit termeszt, mert ha nincs meg hozzá a tudásom, még nincs meg hozzá az idő, hogy ezt felkutassam, akkor nem fogok kapni. Lehet, hogy valaki azt mondja, hogy ez nem volt vegyszer, de ezt vagy tudod, vagy nem. Ez egy nagyon-nagyon fontos és lényeges dolognak tartanám. Na most emellett megint nagyon fontos, hogy ugye, amit Dodo is mondott, hogy Alorján is mondott, hogy vannak azok az emberek, akiknek nem számít ez. Viszont azt meg kéne teremtsük azt, hogy számítson nekünk. Ez, hogy egyszer hallottam egy vagyonállas polgármesterőtől, hogy tudatos vásárló nem születik. Tudatos vásárlót ki kell nevelni. De ugyanígy tudatos fogyasztót is ki kell nevelni, és az éttermi kultúrának fontos része legyen az, hogy az étterembe járásnak a kultúráját bele kéne nevelni a fogyasztóba. Ugye nálunk nagyon erős az otthonfőzés kultúrája. Ez szervesen összefonódott a háztáji kis gazdaságokkal, és ebből egy egészségesebb társadalom jött létre, ha lehet így fogalmazni. Erre majd később kitérhetünk, van erre nekem egy sajátos véleményem és elméletem. És igazából ez a fajta kultúra, ez tűnik el. Tetszik, nem tetszik, tűnik el, ez hozza a fogyasztói társadalom és a globalizmus. Most már a nagyon sok háztartásban az otthonfőzés kultúrája nincs szervesen kapcsolatban egy háztáji kis gazdasággal.
és hogy mit szerzünk be otthonra, az otthon fölkészülés kultúrája még erősen létezik, és az nagyon sokáig fel fog maradni, szerintem az nem fog eltűnni soha. Viszont az, hogy miből főzünk otthon, az már lényeges. És egyre inkább azt látom, hogy az embereknek nincs ideje otthon főzni, és ezek az emberek ki szeretnének menni valahova étkezni, valahol enni. És az lenne valamilyen szinten ennek a hármas dolognak, amit Adorján is mondott, a lényege és a feladata, hogy ugye kéz a kézben, egyik a másikot erősítve, olyan alapanyagokat vigyenek a piacra, ami mondjuk a háztáji kis gazdaságban megtermelt. És az ipar át kellene vegye azt a tudást, ami a háztáji kis gazdaságban van. Vagy mondok egy példát. Azt az ordát, amit az Eszternál előállítanak, az a mai szabályoknak megfelelően nagyon nehezen lehet bevinni az étterembe. Na most az ipar meg kéne tanulja azt a fajta technológiát, azt a fajta tudást, azt a fajta kultúrát, amivel ő is, ha nem is pont olyan, de hasonlót elő tud állítani. Bocsánat, hogy közben akkor ezzel a problémával sok helyi termelő is szembesül, hogy van neki egy jó minőségű terméke, de nem tudja értékesíteni, mert nem vehetik át a vendéglátóegységek. Két helyen működik, van az a intézményes, én is szoktam fogalmazni, hogy intézményesített termék, és van, amelyik nincs intézményesítve, vagy hogyha ott van valaki, tudom, van 40 tyúkja, és lesz neki tojása, és azt a szomszédnak eladja, az nem intézményesített. Ezt még hagyják, hogy csináljuk, remélem, hogy ez marad is sokáig, és ebben nem fognak bele elkötni, bár vannak elmenet kétségei, viszont ezt a fajta tudást, amit ott hogy kell előállítani egy jó minőségű tojást, ezt az ipar, a kisipar át kellene vegye. És ezért lenne nagyon fontos, hogy a konvencionális mellé, termékek mellé, mert abban tényleg hatalmas összegeket élünk bele, hogy a rövid ellátási lánc meg hasonlók megvalósulnak, kellene támogatni a helyi kis, nagyon kicsi, apró kicsi vállalkozásokat is. Mert nem lehetetlen ezt megcsinálni, erre nagyon jó példa a csipcsomótani vádlópont. Mi intézményesítettük a háztáji sertéstartást, úgymond, most annak az étteremben való bejutását. Az egy másik történet, hogy 2023. októberében hoztak egy olyan törvényt, ami ezt ellehetetlenítette, de csak hagytak valami kis kapukat, amivel szépen ezt lehet intézményes formában tovább művelni. Most, hogy kis farmok jelentek meg, most pár falván egy 24 éves fiatalembernek van egy 30-40 állata, Lázárfalván úgy szintén, akivel mi köttünk szerződést, és tőlük tudjuk vásárolni fel az állatokat, és ezeket kellene minden szegmensbe beépíteni, és ezeket kellene támogatni. De mindenkinek, az éttermesnek is, a fogyasztónak is, és igazából a termelőnek is, mert mi vettünk olyan farmós sertést, ami használhatatlan volt. Most megint az, hogy van etetve, hogy van az tartva, ez egy nagyon fontos az állatnál. Nekem egyszer valaki mondta azt, hogy nem az a fontos, hogy te mit eszel, a fontos az, hogy amit eszel, az mit eszik. És jelen pillanatban azt látom, hogy erre nincs hangsúly fektetve. Most a székely terméken belül arra van hangsúly fektetve, hogy itt készült, de a minőségileg az milyen, az már igazából nem érdekel. Tehát akkor nem az vagy, amit megeszel, hanem az vagy, amit megevett az, amit te megettél. Lehetne és így fog hallani. Tehát a Hargita vagy a Fejlesztési Ügynökségének ugye célja a megye gazdasági fejlődésének elősegítése, amiről éppen te beszéltél, különös tekintettel a helyi vállalkozások támogatására, illetve a turizmus fejlesztésére és a munkahelyteremtésre, és akkor ezen belül van a székely termék mozgalom. A védjegy célja a székelyföldi kézműves termékek és élelmiszerek minőségének, valamint eredetiségének a biztosítása. Tehát nagyjából a történet össze van helyjel közel állva. Hogy lehet rávenni a fogyasztókat, hogy helyi termékeket fogyasszanak? Azért meg egy-két gondolat elejéig visszatérnék Az elhangzottakra. Mármint, hogy megerősíteném, vagy ilyen szempontból mi nem mindig vagyunk a legszerencsésebb páros, ami sok mindenben egyetértünk. Tehát, hogy a nagy viták köztünk nincsenek. Egyébként vannak a nagy viták az erdélyi gasztronómiában? Sajnos nincsenek. De jó lenne, ha lennének. Jó lenne, még ütköztetni legalább. Az a baj, hogy mondjuk, hogyha olyan embereket ültetsz egy asztalhoz, akik nagyjából ugyanabba hisznek, akkor az ugye picit, hogy olyan tök jó megbeszéljük, hogy egy irányba viszi. Igen, hogy mi a nem jó, meg mi a jó. De
mondjuk én most azt nem mondhatom itt a műsorban, hogy egy konferenciáról jövök, ahol mondjuk egy olyan panel beszélgetésbe voltam beültetve, és az mondjuk kapcsolódik is ahhoz, amit Zsiráf az imént mondok, tehát az otthonfőzés. Tehát ilyen ready to eat, ready to heat, ready to meal ételekről beszélgettünk, és akkor mondjuk nekünk van a kis dusztolt, töltött káposztánk, meg ezek az ételek, és mondjuk a panelben a másik beszélgető társa a KFC-nek volt a supply chain, tehát a beszerzési igazgató, illetve itt a legnagyobb salátás, aki hogy szállítja be a salátákat a McDonald's-tól a KFC-ig és mindenhová, és mondjuk, hogy ők hogy látják ezt az egészet, a termelő kérdését. Tehát ugyanígy, mondjuk abban pont egyetértettünk, hogy nem minden kistermelő jó. Tehát én úgy szoktam hívni, hogy a kistermelő nagy terméke egy hétvégére. Sajnos az a helyzet, hogy abból mi nem tudunk főzni. Tehát nem az a cél, hogy hullócsillagokat csináljunk, mert lehet, hogy összeáll minden, és valami nagyon szupert kapsz, de nem reprodukálható. Sajnos az embereknek kevés része nyitott arra, hogy annyira megfizesse mondjuk egy séfnek a munkáját, hogy amit most ő kap és abból kreál, stb. Ez működik Skandináviában, meg néhány nagyobb városban, Romániában is, hogy kimennek a piacra, és amit találnak, abból összeraknak egy degustációs menüt, de nálunk ezt még a piac nem fogadja. Mi nem hullócsillagot akarunk csinálni, hanem olyan dolgokat szeretnénk csinálni, ha nem is nagyon, de úgy világítés, konstans termékekre van ahhoz szükség, hogy konstans a konyhát vigyél, hogyha kitaláltál egy receptet, megalkottál egy receptet valamire, akkor nem szabad változódni az alapanyag benne. Na most ez nem minden esetben mondható el a kis vagy a közepes termelőkről, most már mondjuk úgy, hogy el lehet mondani néhányukról, hogy sok év alatt meg tudjuk érteni egymást. A zöldségessel, a bárányosossal, a nem tudom mivel. De vannak olyan termékek, amit egyszerűen az aktuális törvénykezés az annyira ellehetetlenít, hogy csak konvencionális iparból származó termékeket tudunk, mert mondjuk 3-4-szer jobb az ára, mint ami jön a kistermelőtől, és itt a nagy különbség, hogy a kistermelőtől jön valami, és azt nem tudja még egyszer megcsinálni. És te ezt építsd be utána az áradba és mindenbe. Tehát, hogy ez egy baromi nagy kihívás. Egyet értünk ebben, eddig jó mondtam-e? Na lám, jó értem, én mint egyszerű fogyasztó, Igen. tehát én szeretem a háztáit is, azt mondjátok, a háztája a legjobb. Viszont ahhoz, hogy a háztáit konstans módon a helyi gasztrópontok fel tudják használni, annak a háztáinak... tudja eladni. Tehát a gasztrópontokat azt hagyjuk ki most. Mármint ugye, gondolok itt éttermekre, vendéglátó egységekre, tehát hogy ahhoz, hogy ő ezt be tudja venni, annak a háztáinak konstans kell legyen a minősége. Pontosan. Mert másképp ez nem tud működni. Pontosan. Vagy nem azt mondom, hogy mindig ugyanolyan, de mondjuk 4 hétig hozzon ugyanolyan valamit, mert akkor annak van szezonja. Ez megint nagyon fontos, és itt ezért mondom azt, hogy ezek olyan trendek, ami sok-sok év alatt alakul ki. Tehát sok-sok év alatt tud kialakulni az, hogy hozzám mennyi vendég jön, én abból meg tudom kreálni, hogy kb. Miből mennyit állítunk elő, és azt szerint tudom rendelni mondjuk 1 évre előre, mert van olyan, mit tudom, saláta, van olyan növény, amit én szólok februárban, hogy te ennyit kell ültessél, mert június-júliusban én ennyit fogok elvinni belőle. Ahhoz nekem meg kell a stabil piac. És ez mindig korrekcióra vár, hogy oké, akkor jövőben mennyit ültetünk mennyiből. Tehát, hogy mit tudom, használunk a konyhán 40 féle növény, most mondtam egy pár, de nagyjából ilyen 40-50 féle növény, és abból tudjuk mi, hogy egész évben miből mennyit használunk. Jó, ez a zöldség meg a gyümölcs, de mi a helyzet a hústermékekkel? Mert ahogy te is mondtad... A hústermékekkel én a saját példámat tudom mondani, hogy mondjuk ugyanígy a teljes bárány, azt elmondjuk, hogy egy év alatt mi mennyit fogunk felhasználni, és akkor a farm az azt szerint vágja, és azt szerint hozza nekünk a teljes bárányt. Ugyanez mondjuk a marhahús beszállítóval, mert az is a környékről van marhahús. A sertéshúsnál ott sajnos voltak próbálkozásaink, de mondjuk 3-szor annyiba került a konvencionálissal szembe, és egyszerűen
a sertéshúsnak bizonyos részei az annyira favorizálva vannak a vendég részéről, hogy mondjuk nincs annyi báznai, vagy nincs annyi mangalica tarja, és arra meg nagyon sok lapocka, meg köröm, meg orr, meg fű, meg minden esik, és nem tudod ezt sajnos egyensúlyban tartani, mert ugye csak úgy tudsz helytermelőtől sertést vásárolni, én megveszem, elviszem egy vágóhidra, ott levágják nekem, részben feldolgozzák, lecsomagolják, lefogyatják, és elhozom. Ma ennél értelmesebb megoldás nincs, és az mondjuk 3-szor annyiba kerül per kiló, amikor és ez most már, és még ez is meg van tiltva részben a kis vágópontoknak, nem csak nagy vágóhíd, ahol a hátuk közepére kívánnak, amikor megérkezik egy étterem 10 disznóval, és az is egy valami nagy mennyiség egy étteremnek. De az egy vágóhídnak az egy ilyen szempillantás, tehát Ja. Én külön választanám az éttermet és az egyéni fogyasztót. Ja. Most amit Dodó mondott, az a teljes messzélességgel egyetértek, vagyis hogy nálunk mi nem vagyunk olyan szinten, hogy ezt meg tudjuk engedni magunknak. Oda kell az a know-how egy séf részéről, aki kimegy a piacról, és akkor abból főz, ami van. Nálunk sajnos ebből nagyon rosszul állunk, és... Még séfünk lenne, de nincs fizetőképes vendég, aki ez iránt. Igen, akkor megint visszakanyarodtunk a kiindulóhoz. Igen, és erre mondtam, hogy a tudatos fogyasztót azt fel kell építeni, viszont a fogyasztó szempontjából most nagyon sokan vannak, én ezt tudom állítani, mert mi sertéssel foglalkozunk, és a felárral működik, ahogy Dodó is mondta, hogy nem olcsó. Valamiért a sertéshús az, ha helyben helyi gazdáktól vásároljuk fel, az szinte 3-szor annyiban. De milyen érdekes, bocsánat, közben hallok megint, tehát a sertés az egyik legdrágább, az egyik, nem azt mondom, hogy legegészségtelenebb, de vannak annál olcsóbb és sokkal egészségesebb opcióink is, mégsem élünk velük. Mire gondolsz? Hát arra, hogy a székely ember szereti a disznót enni. Számtalan az elhangzott, hogy a székelykonyhában is, hogy a bárány adott ponton kikapott, mert itt a török. De hogy most már lenne lehetőség ezt visszavezetni a székelykonyhába, mégsem élünk a lehetőségben. Tehát, hogy nem fogyasztunk olyan sok bárányt, mint a disznót például. Sajnos. Pedig árban jobban kijönnénk, nem? Nem biztos, nem. Hát a növendék vagy a marha az mindig drága volt, azért mindig egy kiváltság volt, ha visszatekintünk a régi rendszerben is így volt. A báránnyal mi meg nem is vágunk egyáltalán bárányban, ezt nem tudjuk olyan árban értékesíteni, amit a helyi gazdáktól veszünk. És itt igazából az lenne nagyon fontos, hogy odafigyeljünk ezt egy picit holisztikusabban és nagyban szemléljük ezt az egész termelős és élelmiszer előállítást. Ugye itt azért bele kellene jönni ebbe a projektbe a fenntarthatóság, az ökológiai lágyom és hasonlók, és persze nem utolsó sorban, sőt ezt kellett volna előre említsem, az egészség. Vagyis, hogyha megnézzük, és én szakács szemmel, nekem a legfontosabb az én számomra, ez persze nem minden szakácsnál így van, sajnos, a legfontosabb az íz. Hogy milyen az íze az alapanyagnak. Most sajnos eljutottunk egy olyan szintre, hogy a szakácsok kell kutakodjanak, hogy megkapják azt az alapanyagot, aminek jó az íze. Na most az ízét egy alapanyagnak mi adja? A beltartalmi értéke. Most mennyi ásvány, vitamin, nyomelem, enzim, a flavonoid, a karotin és hasonlók vannak benne. Na most ismerjük azt, hogy ízetlen paradicsom, nincs íze. Az azt jelenti, hogy hiányoznak belőle ezek az elemek. Egyébként a Magyar Agrárminisztériumnak van egy kutatása, azt hiszem 1960-tól minden évben bizonyos mennyiségű és fajtájú zöldségeket, paradicsom, uborka és stb. Bevizsgálnak és nézik a beltartalmi értékét. És ha valaki ezt megnézni, ezt a listát, ha meg lehet rúgni, 80-90%-ot esett azóta a beltartalmi értéke. Erre van az a kifejezés, hogy minőségi éhezés. Eszünk, de alapvetően a sejtjeink éheznek. Na most ez egy nagyon fontos dolog, hogy erre is figyeljünk. Hogy igazából, és akkor ugye... Tehát a testünket jól lakatjuk, de a szervezetünk továbbra is éhezik, mert hogy nem találja meg azt a... A sejtjeink éheznek. És ennek ezért lenne fontos az, hogy odafigyeljünk el erre, hogy alapvetően milyen a minőség annak az alapanyagnak. Mert ugye mi történt az elmúlt 30 évben, amit a 90-es években nem ismertünk kifejezés? Táplálék kiegészítő. Most bemész egy gyógyszertárba, és többek között a 60% vagy 50% pontosan nem tudnak
számokat mondani, hogy a táplálékkiegészítőket. Tehát azt veszed meg, amit a Ez táplálékkal kellene bevigyél. azért van erre szükség, mert hát ki kell egészíts valamiben, és van táplálékkiegészítő. És azt is kell tudni, hogy az igazán jó táplálékkiegészítő az nagyon drága. Tehát a minőségi. Ami minőségi, ami használ is valamit, az nagyon drága. Mert minőségi alapanyagból van. Tehát, hogy És utána úgyis valószínű, hogy az orvoshoz fogunk jutni. Ez azért is érdekes, mert ha megnézzük, hogy a rákbetegséget nem ismertük igazából a 90-es években, de vannak egy érdekesebbet. A 90-es években a város, vagy 90-es évek elején a városban volt 3 gyógyszertár. Most a Csiki medencében 47 vagy 48, nem is tudom hány van. És legnagyobb mértékben a táplálkozásunk változott meg. Hogy ezekre a dolgokra, ezért lenne fontos az, hogy a tudatos vásárlónak nyújtsunk egy olyan lehetőséget, hogy garantált minőség. Hogy igen, ez garantált, ez be van vizsgálva, ez tartalmazza azt. Most hozzuk létre azt a törvénykezési formát, amiben egy őstermelőt vagy egy kézműves kiemelünk a többi termelő közül, megadjuk neki ezt a törvénykezést, hogy ő tudjon haladni, szent tudjon maradni, viszont ha csal, akkor annak legyenek következményei. Egyébként én nagyon sok olyan termelőt ismerek, akiről elképzelhetetlen, hogy csaljon, olyan szellemiségű, mézeseket, akár zöldségeseket, meg hasonló. De sajnos ismerek olyanokat is, aki külön vett krumplit eladásra, és magának külön ültet mást. Hogy vannak ilyenek is. És ezeket kellene kiszűrni. Ezt akartok, hogy lehet őket kiszűrni? Szerintem az őszintesség az nagyon fontos. Tehát A bizalom az egy nagyon fontos, de alapvetően törvényi keretek között, hogy ebből valakinek származon gazdasági előnye. Mert tehát aki korrektül játszik, Így van, tehát aki tényleg jó terméket tesz le aki asztalra. korrektül játszik ezen a piacon, az valami plusz előnyt élvezzen. Pontosan. És most hogy mondjam, sok szempontból mondjuk mi el vagyunk kényeztetve néha. Mert vannak a környezetünkben, és ezek nem intézményesített, hanem csak úgy ilyen magukra működő termelők, akiktől szuper termékek jönnek. És jövök egyből egy példával, 3 hete voltam Baszkföldön. Baszkföld, azt kell tudni róla, hogy Európa egyik legintenzívebb gasztronómiájával rendelkezik, meg szuper minőségű alapanyagokkal, és a bilbaói piacon, tehát ilyen bárhol megyek, akkor reggel az piac, és körbe kell menni, és egy erdélyi csapattal voltam, és a bilbaói piacon sétálunk, és gyönyörű, hentes pultba ki van rakva egy gyönyörű bárány, teljes bárány. Hát az a kb. 8 kilós, az látszik, hogy a pici, tényleg a csúcs minőség, stb. És még 25 euró volt kilója. És így nézzük, hogy a baszk ember szépen fel van öltözve, van egy szép hűtője, sétálunk el, és azt mondja az egyik úriember, aki eljött velem erre a gasztronómiára, hogy hát nálunk miért nincs ilyen? És mondom, hogy elmondom nagyon hamar, hogy miért nincs ilyen. Nézzük azt az embert, hogy van felöltözve, látszik, hogy ért hozzá, látszik, hogy a termelőtől megvette ezt a bárányt. Amúgy ez a bárány nálunk is kb. Ugyanennyibe kerülne, mert van itt egy 30 000 eurós hűtőpultja, neki biztos fizet a piacnak bért, fizet adót, stb. Ez ennyibe kerül ez a bárány. Nálunk sem lenne olcsóbb. De hogyha ennyi megvennék az emberek, akkor fenntartható lenne. Mondom, de nagy valószínűséggel innen a csapatból bárki, hogyha azt mondjuk, hogy a félbárány kilója 25 euró, van egy telefonszám, akit felhívni, és megveszette 10 eurói vagy 8 eurói kilóját. Az a helyzet, hogy a hozzáadott érték, az itt nálunk, az nem csapódik le az emberek fejébe, hogy itt abból, hogy képezzé, abból, hogy felszerelés legyen, abból, hogy adót fizesse, abból, hogy egy csomó mindent ebből a láncba feltartsá, az benne kell legyen az árba. Tehát akkor nekünk egyszerű vásárlóknak a hozzáadott érték ebben az egész árképzési történetben nem képez értéket. Egyelőre én azt mondom, hogy még a kommunizmus után még mindig mi elintézünk mindent. Intézkedünk. Mindig van valakinek telefonszám, stb. Én nem a kistermelők ellen beszélek, nehogy félreértés essék, és ezzel nem az a cél, hogy mondjuk megszakadjanak ezek a dolgok, hogy a kistermelőtől direktben ne vegyen valaki valamit, hanem egyszerűen
a törvénykezésre akartam, és minden, ami ekköré épül, akartam reflektálni egy picit, hogy azok olyan plusz terheket adnak egy vállalkozónak, hogy az kvázi ellehetetleníti ezt az egészet, és nem érhető. Tehát, hogyha te mondjuk azt a bárányt neki kell, hogy 200 euróé, azt a fél bárányt, de van egy telefonszám, most meg tudod venni 70 is, és mondjuk a kettő között van egy nap eltérés, az egyik egy eseti vásárlás elsétáltál meg tudod venni, és a másik meg azt mondod, hogy spóroltál 130 eurót. Az esetek 99%-ával mindenkinek van egy napja, hogy készül előre, és nem eseti vásárlásként megy bele egy ilyenbe. A mi környékünkön. A nagyvárosi környezetet azt most hagyjuk ki ebből. És itt tudna lecsapódni az a plusz, amiről az imént beszélgettünk, hogy milyen lenne, hogyha a termelők kapnának valamilyen helyzeti előnyt, amivel mondjuk bizonyos részeit, hogyha ő őszintén termel valamit, akkor ezek az árak ne ott legyenek, hanem mondjuk alacsonyabban legyenek, és versenyképesek legyenek. Na, ez egy kihívás. Tehát említetted az elején ugye a termelő, vendéglátós, fogyasztó. Igen. Vagy ki is hagyhatjuk a vendéglátós, termelő, fogyasztó. Nem, termelő, vendéglátós, vendég. Igen. No, de jelen gazdasági helyzetben hogy lehet tudatos vásárlókat, fogyasztókat nevelni? Mert ugye minden a pénz körül forog. Tehát meg kell nézzem, hogy mire jut, Erre van nem? nekem egy jó példám, ez a mi saját kis vágópontunknak a példája. Mi amikor ezt elindítottuk, akkor valahol én azt képzeltem el, hogy a tudatos, jól szituált, egészségesen táplálkozni akaró emberek lesznek nekünk a fogyasztóink. És körülbelül fél év után, egy év után, mi nagyjából láttuk a listákat, láttuk azt, hogy kinek szállítunk ki, mert személyesen legtöbbször én szállítom ki a frissen vágott húsokat, és csomagolt húsokat, és rá kellett jönnünk, hogy 50-60%-ban ezek az emberek nyugdíjasok. És látszott rajtuk, hogy egy tömbházlakásból jönnek le, egy régi parasztházból jönnek ki, és hasonlók. És elkezdtem gondolkodni, hogy mégis miért. És rájöttem arra 3 dolog, amiért ezek a nagy részt van, és mai napig így van ez egyébként. Másról szerencsére vannak tőzsvásárlóink, akik az első perctől vásárolnak tőlünk. Ez pedig azért van, mert hogy van ideig főzni, tudnak főzni. A legfontosabb, és ez ami nagyon-nagyon veszélyes a mai világban, hogy ez el fog tűnni, hogy tudják, hogy milyen kell legyen az íze. Most, hogy hozzá vannak szokva egy olyan ízvilághoz, amit ők itt már konvencionálisból nem kapnak meg. Egy kocsonyát nem tudjuk megcsinálni abból a konvencionális sertésből, mint egy háztály sertésből. Keresik azokat az ízeket, azt a szalonnának azt az ízét, a kolbásznak azt az ízét, amit ő mondjuk gyerekkorában volt vendégünk, vagy kuncsaftunk, aki azt mondta, hogy a rendszerváltás óta nem evett ilyen kolbászt, mint amit mi használunk. És persze nekünk is az a szerencsénk, hogy az első perctől felismertük azt, hogy több lábon kell álljunk. Én is szoktam hívni ezt ilyen hagyományosan, hogy integrált rendszerben gondolkodunk, ahol a tenyésztéstől a tányérig kontrollálsz minket, mert ha önmagában csak a húsfeldolgozással dolgoznák, akkor ezt az egészet be kellett volna zárjuk, mert ugye nem tudjuk milyen áron értékesíteni, így is egy 30-40, sőt vannak 50%-kal drágábban adjuk a terméket, mert egyszerűen nem jön ki a matek. Mi, amíg élősúlyban veszünk egy állatot, mondjuk egy számot 15-16 lé, addig importba bejön az országba 12-14, attól függ, hogy milyen szezon van. Csúcson van. Igen, csúcson van, kárkászában. Mi, amikor oda kerülünk kárkászába, ez szép magyar szó, félbe hasítva az állat, mi a körülbelül 30 lejben vagyunk, és innen indulunk mi. És nem tudjuk akkor tényleg nem, de olyan állva kellene, és szeretnénk azt, hogy mindenkihez hozzájusson az alapanyag. Szerencsénk, hogy van egy konyhánk, amivel ki tudjuk ezt egészíteni, ezt a történetet, és ottan valahogy piaci áron tudunk értékesíteni, de önmagában ez nem működne. És itt jönne be az a fajta támogatási rendszer akár, hogy mondjuk például, hogy azokat az állatokat, amiket egy helyi gazda, helyi vágóhídnak ad el, és nem külföldre ad élősúlyban el, vagy hasonló, azokat valamilyen szinten támogatni, vagyis hogy visszaosztani, ne 16 lejbe kelljen felvásárolja a kis vágóhíd az állatot, hanem mondjuk ő is 16 lejt kifizet, de visszatérít az állam, mert hogy helytől vásároltál, mit tudom, egy 50%-át mondtam egy számot. Hogy valahogy ilyen támogatási, mert meg vagyok győződve, hogy külföldön is
vagy nyugaton, azért vannak olyan támogatási rendszerek, ami a kisgazdákat támogatja, vagy pedig esetleg adómentességet, egy bizonyos mennyiségi tonnával számolva adómentesség, vagy valami hasonlót, ami segíti, hogy ő is piacképes legyen, és hozzájusson a fogyasztó jó minőséghez, mert végül is, amit az előbb felvázoltuk, hogy azért a végén azért lehet, hogy jobban fog járni a társadalom, meg lehet, hogy kevesebb beteg ember lesz, nem lesz annyi esetlen, és akkor a szociális háló is kicsit felélegezhet, nem kell a kórházat annyira bővíteni, vagy hasonlókat is mondhatnék. Vagyis, hogy én értem azt, hogy gazdasági vetülete is van, de hogy az egyik sáv mellé, a konvencionális sáv mellé be kéne ezt is sorolni, és párhuzamosan a kettő együtt haladjon. Én nem vagyok a konvencionális ellen egyáltalán, mert ahogy Dodó is mondta, hogy mondjuk 1000 embernek én is főzek, akkor kis termelők nem tudnak engem kiszolgálni, mondjuk egy bélszínnel, vagy egy nyakkarajjal, vagy hasonló. Esélytelen, de alapvetően azért ez is ott kell lenni is. Ha mi meg akarjuk mutatni Magyarországon, vagy nyugaton magunkat, akkor olyannak kell megmutassuk, amivel mi vagyunk olyan jók, vagy akár jobbak, mint ők. Most egy paprikás kolbásszal nem menjünk a magyarországi kiállításokra innen, mert esélytelen, hogy ez nem a mi értékünk. De viszont egy jó csípős túróval, ott már valamit keresünk, de csípőstúrót nem lehet kapni. Mondjuk egy ilyen állami támogatás elképzelhető lenne a vendéglátósok megsegítésére, és azért kérdem ezt, mert te ugye ragaszkodsz ahhoz, hát elfogadnád gondolom. Már csak azért mondom, mert te ragaszkodsz ahhoz, hogy minél több helyi termelőtől származó terméket használjál az étteremben. Viszont, ha én jól látom, akkor ezzel te úgymond hátrányhelyzetben hozod magad a többiekkel szemben. Abszolút. Tehát, hogy ez úgy van, hogy én választottam magamnak egy hülyeséget, és csinálom. De miért, hogy kitartasz mellette? Pontosan, tehát mondok egy sztorit. Megint múlt héten Magyarország ismerős ír, és azt mondja, hogy Nagyváradra érkeznek valami barátai, Nagyvárad nem egy kisváros, Nagyvárad. És tudok-e ajánlani egy olyan éttermet, ahol erdélyi ételeket tudnak enni. Én nem tudtam, felhívtam ismerősöket, ők sem tudtak. Már itt Nagyváradon. Nagyváradon, vagy olyan, aki gasztróban otthon van, és stb. Tehát van olyan, ahol odafigyelnek a minőségre, stb. De úgy, hogy erdélyi étel, olyan nincs. De cserébe van 30 pizzázó, van nem tudom hány saurmás, stb. Én meg évek óta ezt mondom, és most is ezt fogom mondani, hogy az a helyzet, hogy ezek nem fognak eltűnni, nem is ellenük beszélgetek, de a sajátunkra legyünk büszkék, és ezeken az arányokon változtassunk. Tehát mondjuk, hogy idővel hátra ki tudjuk mondani azt, hogy minden 20 pizzára jusson egy olyan, aki a helyi recepteket vagy helyi értékeket akarja emelni. Én még azért megint visszatérek, mert itt folyamatosan jegyzetelek különböző témákra, amivel én úgy érzem, hogy ki kell mondani, és például az, hogy a mennyiségi húsfogyasztás van. Tehát, hogy régen nem evett az ember ennyi húst, most én értem, hogy jó az ára, és hozzá lehet férni a nyomelemek nélküli proteinhez, de ez nem feltétlenül jó. Tehát nézd meg a fogadatodat, ahány tépőfogad van, arányaiban 32-ből az alapján, vagy szemfogad, bocsánat, az alapján fogyasszál húst. És a többiről nem beszélünk annyit, hogy mennyi zöldséget tesznek az emberek. Tehát rengeteg konvencionális iparból származó húst teszünk meg. Én azt javaslom, hogy inkább egyél abból kevesebbet, inkább egyél mellé olyan zöldséget, egyél kevesebbet, és az legyen jobb minőségű, és épp valamilyen szezon zöldséget, vagy szezon gyümölcsöt próbálja meg enni hozzá. Ez nekem is organikusan jött a megértés, hogy amikor valamiből nagyon sok van, akkor nagyon jó az ára. Ugye? Hogyha ezeket kezdjük úgy használni, mint a nagyszüleink vagy szüleink, ahogy ezeket konzerválták, vagy eltették itt a lecsó készítéstől, vagy a zárzavát, vagy bulion, vagy ki hogy hívja, ezeknek a konzerválását mi használjuk az étteremben. Igen, ehhez kellenek olyan háttérkonyhák, kellenek olyan háttérdolgok, ami ezt engedélyileg és törvényileg is alátámasztja, de az nem fog soha azzal találni, mint aki bemegy mondjuk egy nagy piros áruházba, és az alsó polcról leveszi a sűrített paradicsomot, amit hoztak egy másik országból.
Mert abban nem azok a nyomáramek vannak, meg az össze van rakva. És az otthonfőzésnél is ezek, hogyha mikroklímában működnek, és eltesznek egy csomó mindent az emberek, amikor ezeket fel tudják egész évben használni. Én azt mondom, hogy akkor, hogyha otthon nem tudod megtenni, akkor válaszolj olyan éttermet, ahol úgy főznek, vagy ahhoz közel főznek úgy, mint te, és inspirációként is mehetsz oda, és tudod, hogy ugyanazokat az értékeket valljátok. Másik az otthonfőzésnél, és ebben megint egyetértek zsiráfokban. Következően írjunk mindig ilyet, hogy hányszor értettünk egyet. Manapság például az új fejlesztésű lakásokban, a nagyvárosokban nincs kamra, nincs konyha. Nincs konyha, hanem van egy nappali, és a nappalinak az egyik sarka, mert ilyen az ingatlan fejlesztő. Tudja, hogy egy ugyanakkor a lakást el tud adni, de megspórolt mondjuk 6 négyzetmétert a konyhából, és van egy másfél négyzetméter, ahol van egy mikro, és van egy ilyen átpakoló rész, mert mindenki rendel haza kaját, mert mondjuk van most egy olyan generáció, aki jön utánunk, aki már nem főz otthon, de az igénye meg lenne rá. És belátható időn belül a kínálati piacon is kiszállításokban meg fog jelenni az, hogy mondjuk félig elkészített, jó minőségű, jó alapanyagú étel, amit otthon meg kell melegítsen, de még elő tud adni 2 piruettet vele a férjének, vagy a vendégeknek, vagy valami, és az külön nem a csaga, és ezért a világ pénzét ki fogja fizetni, mert ezt valaki neki összeválogatta. Ez nyugaton majd teljesen évek óta működő trend, ez el fog jönni ide hozzánk is. Tehát nem csak az lesz, hogy a különböző panírfarkasok ezt a proteint azt bepanírozzák, és azt melegen kiszállítjuk, sidegen megesszük, hanem tehát már működik, és az hangsúlyosan fog nőni, amikor olyan termékeket fognak gyártani, amit otthon kapsz egy ekkora leírást, és 4 óra alatt meg tudod csinálni, és boldog vagy, mert te főztél. Tehát, hogy ez pszichológia, de ki van válogatva, akkor ott... És működik. És működik, igen. Én annyit még erre az erdélyi ételekre reflektálnék, és ebben a dolognak teljesen igaza van, hogy nagyon tényleg azt lehet mondani, hogy nagyítóval kell keresni azokat az éttermeket, ahol igazi, hagyományos helyi ételt tudsz enni. Jó, akkor összegezve a mai beszélgetést, az, hogy Hargita megye fejlesztési ügynöksége megpróbálja ezeket a kis közösségeket támogatni, ez jó. Persze. Az, hogy elindult a Székely termékjegyegy, ez is jó, van, amit még javítani rajta, de hogy jó irányba haladunk. Tök jó, én kívülről érintett vagy benne, ugye azt mondtad, hogy Én azt mondom, hogy egy zseniális kezdeményezés, de sajnos megakadt. Vagyis, hogy megtorpant. Tehát a kezdeti lelkesedés kicsit... 15 éve van, és megtorpant, és szerintem plafonálódott. Tehát ezért szoktál te mindig megemlíteni, hogy újra kellene gondolni Újra a kellene történetet. gondolni. Én 6 éve gyomrozom az igazgatót, hogy a prémium terméket valahogy rakjuk össze, sőt azóta még szalag kategóriával is kiegészítettem. Én emlékszem, az első beszélgetésünkön az volt a probléma, hogy már annyi kategória van, még nem szükséges még egy kategória. Utána 4-5 éven belül elértük azt, hogy egyetértett vele, sőt, még a szalag kategóriával is egyetértett, sőt, még már volt egy komolyabb megbeszélés, ahol az intézmények, az ellenőrző szervek is jelen voltak, meg séfek, étterem tulajdonosok, de sajnos ezt a plafont, ezt még nem tudtuk áttörni, remélem, hogy ez át fog törődni, sokat lehet vastag az a plafon, és azt át kell törni. Én érzek egy olyan, ebben nem biztos, hogy így van, hogy hiányzik a politikai akarat is ebből, mert ha én úgy látom, a politika el szeretne írni valamit, akkor azt meg tudja csinálni, és ez én úgy látom, hogy ennélkül a Székely termék mozgalom úgy fel fog higulni. Most, hogyha nincs egy ilyen... Fel fog? Higulni. Most, hogy nem lesz az, hogy... Van. Akkor fel van higulva, lehet így is fogalmazni, lehet, akkor már ott vagyunk. Most, hogy fel van hígul, van egy hígulás, én arra gondolok, hogy ez egy nagyon jó, ugye vannak a vásárok, nem csak termék van, termék elbírálás, hanem vannak vásárok, ahol havonta lehet vásárolni. Én például ezt valószínűleg 2 hetente, vagy én hetente is megcsinálnám, hogy még több üzlet legyen, vagy portál legyen, ahol összegyűjtjük ezt az egészet. Most én látnák benne nagyon sok fejlődési potenciált, sajnos ez így meg van rekedve, és most nincs előrelépés ezen a téren. Az ötlet jó.
biztos, hogy meg kell reformálni. Tehát, hogy 15 évig megy valami, ott azért érdemes számot vetni, hogy ez így jó volt, vagy nem volt jó, vagy mit lehet esetleg másképp csinálni. Az, hogy nagyon szétosztani, vagy az egy út tud lenni, vagy az, hogy ezt meghagyni így, ahogy van, de nagyon rendet vágni, és egy komoly elbírálási rendszer, vagy minőségbiztosítási rendszer rakni mögé, és akkor kevés van, de az meg az nagyon minőségi. Én mondjuk úgy, hogy éttermekbe rakunk be terméket, nem nézem soha, hogy ez rajta van, vagy nincs rajta, jó termék, nem jó termék, nem jó termék. Van, ami itt készül, van, ami nem itt készül, tök jó. Lehet, hogyha ezt eljut oda, és meg van reformálva, akkor sokkal nagyobb piaci lehetőséget hordoz magába, sokkal többen az ászlóra tudják tűzni, hogy akkor gyerekek, menjünk be most, és Isten látja nekünk, nem a termelőket akarom bántani, nehogy félreértsék. De most egyelőre a termelőkön kívül, és mondjuk az ügynökségen kívül, olyan más nagyon ezt nem promotálja. Tehát akkor, Hát majd jöttök ti a vendéglátósok. de nagyon szívesen jövünk, csak akkor az meg olyan legyen. Csak lehet, hogy van olyan része, amit azt mondom, hogy tök jó, és van. Tehát van olyan termék. De van olyan, ami azt mondom, hogy és ennek is van vége. Csak hogy ezt úgy kellene a vásárlókkal is, a vásárlóknak is eladni, hogy ez prémium. Tehát, hogy ő is fel fogja értse. Vagy akkor kell találni egy másikat, csak akkor ezt meg kell hagyni egy ilyen tömegterméknek, amire azt mondjuk, ez itt készült a vegyébeskedik, sok van, de van minden. Tehát van ez is. Igen. Azt is lehet. Azt is lehet. Széketárni prémiumnak. Tehát, hogy ezek mind stratégiák, és szerintem tök jó, hogy itt a 2027-es gasztronómiai előterről beszélgetünk, és nehogy Isten hallják azok is, akik ebben tudnak dönteni. És akkor, hogyha ennek van egy új stratégiája, akkor valami már jól tudunk állni. Igen. De azért is fontos, mert pont kapcsolódik ehhez a gondolathoz, amit szerettem volna így reflektálni a dolognak a turistákkal kapcsolatos élményére. Ugye nagyon sok helyen ez előfordul, ugye, hogy itt nálunk pizza, én úgy hívom, hogy importkonyha van, pizza, barbecue és hamburger, és igazából a hely... A shawarmát ne hagyd ki, légy szíves. Shawarma, igen, shawarma. Nincs. Ja, annyi a shawarma azt nem látok itt Székelyföldön, legalábbis... Te, gyrosz shawarma. Igen, ahogy elmentem, hogy ez Finom. Hát igen, finom tud lenni, persze. Azt is el lehet jól készíteni, jól de azt persze, sőt, Törökországban az nagyon jó. De nem, itt is megvan a helye, itt is van nagyon jó. Igen. Tehát, hogy... Nem, én nem, létjogosultságok van, ezt kéri a piac, és ez így rendben van. Viszont az az érdekes, hogy és én ezt próbáltam én is ezt megérteni, hogy miért van az, hogy nálunk a mocskos káposztát, meg az ilyen egyszerű egy öntött salátát nem tudsz eladni az étteremben. Egyrészt azért van, mert a helyi, aki otthon főz, az otthon eszik. Pont amikor szezonja van, akkor igen, pont azt teszik, ugyanazt teszi, és éttermek között azt a minőséget te nem tudod elkészíteni. Mert nincs hozzá meg az alapanyag. Minőséget igen, csak maximum az íze más, vagy... Nem tudod, figyelj, ha például egy öntött salátát veszünk, az öntött salátának az egyik legjobb, ennek nagy kedvencem, most már akkora nálam otthon a saláta, hogy fogok készíteni, én imádom azt a levest, és az egyik nagyon fontos alapanyag, amit bele kell tenni, az a szalonna. Jó minőségű szalonna. Ha nem kapsz jó minőségű szalonnát, akkor hát azért meg kell nézni, hogy háztáji sertésből származó, tényleg jó minőségű, hagyományosan készült szalonnát, hogy azért nagyon kell kutakodjál, hogy találjál, hogy te tud vinni az étterembe. És ez kevés van. Hogy onnantól arról beszélgettünk, hogy a foodpostja az ételemnek az egy másik halmozott hozzáadott értékkel lesz sújtva, és ezért mindig komparatív van, áll még sokszor a piac hozzá, hogy hát ha én ezt megcsinálom 4 főre ezt a levest, akkor ez mennyi? De te adót fizetsz, az embereket oktatod. Igen, ezt akartam ezután mondani, hogy ezért, amikor meglátja az árát, hogy te tényleg nem akarsz csinálni, akkor megeszem otthon, hogy elkészítem megszerzed azt a szalonnát, megszerzed azokat az alapanyagokat, és ugyanát akarsz tényleg olyan, és kiteszed az árát, akkor azt mondjuk, hát egyszer jól hozzávettetek az árhoz. Pedig csak egy saláta. És csak egy saláta leves, hogy érted? De ez szinte mindenre igaz. Ez szinte mindenre igaz, mert hogyha te összehasonlítod, hogy az
otthon mennyivel olcsóbb, hát persze, vásárold meg, rakjál bele te időt, energiát, Pontosan. És edd meg azt. és edd meg azt, És én azt látom, hogy alapvetően megint visszatérünk az alapanyaghoz, hogyha tényleg mi azt szeretnénk, hogy tényleg az éttermekben hazai koszt legyen, akkor elsősorban az alapanyagokat, a helyi alapanyagok minőségét, nem a helyi alapanyagot, mert hál' Istennek nagyon sok van, a minőségére is oda kell figyeljünk, mert másképp nem fogjuk tudni ezt meglépni. Tehát egy korábbi gondolatot visszatérve, hogy úgy fogalmaztuk, hogy magad ellen dolgozol, de azt látom, hogy nagyon lelkesen. Én abban bízom, hogy még kerülnek jó néhányan olyanok, akik ilyen ugyanennyire lelkesen fogják ezt. hülyeségszorgalommal páros. Nem számít, az a lényeg, hogy jó irányba menjünk, és ne túl gyorsan. Van egy olyan mondás, hogy aki először a falat áttörli, az megsérül. Igen. Vagyis, hogy valaki át kell törni a falat. No, hát én azt kívánom, hogy ez a faltörőkos energia még megmaradjon bennetek. Még van, ugye, ahogy te is mondtad, 2 évünk felkészülni erre a gasztronómiai régió cím méltó viselésére, és meg tudjuk mutatni, hogy nünk van, és hogy milyen minőségben van az itt nekünk. Úgyhogy kitartást kívánok nektek, és azt kívánom, hogy a lelkesedésetek megmaradjon. Köszönöm a beszélgetést. Köszönjük szépen, hogy itt lehettünk. Köszönjük szépen.